Üdvözlöm Önöket, Morvai Péter szerkesztő vagyok, ez pedig a Hetek napi hírelemző podcastja, az Ez történt ma. Mai témáink röviden. Oroszország vált Irán legfőbb pénzügyi támogatójává és stratégiai partnerévé. A lépés annyiban nem meglepő, hogy miután az Egyesült Államok közölte, miszerint nem kíván tárgyalni a fegyverszünetről Ukrajnában, most még szorosabban összeálltak a kollektív nyugat ellenségei. Eldurult az 1 milliós részvételű demonstráció sorozat Franciaországban. Anarchisták jelentek meg a tüntetők között. Ehhez kapcsolódó hír, hogy mégsem látogat Franciaországba harmadik Károly király, mert a tüntetők a Versailles-i kastély ostromával fenyegetőznek. Saját szabályait áthágva törölte a jobboldali pesti srácok televízió csatornáját a YouTube. Olaszországban rendeleti úton szabályozzák, hogyan kell megjelölni a rovarlisztet tartalmazó élelmiszereket. Önök a március 24-i adást hallják, a nap legizgalmasabb híreit és aktualitásokat a Hetek válogatásában, amelyeket a videónk leírásában szereplő linkeken el is olvashatnak, csak úgy, mint a hetek.hu oldalon. Köszönjük, hogy már több mint 29 ezeren feliratkoztak a YouTube csatornánkra, és ha esetleg ezt nem tették volna még meg, kérem csatlakozzanak, hogy biztosan értesüljenek a legfrissebb tartalmainkról. Akik pedig szeretnék támogatni további podcastjaink elkészítését, a videó alatti sávban található köszönet gombon tudják ezt megtenni tetszés szerinti összeggel. Előre is köszönünk minden felajánlást, és természetesen a megtekintéseket is. Nézzük akkor témáinkat részletesebben. Oroszország vált Irán legfőbb pénzügyi támogatójává és stratégiai partnerévé. Az iráni pénzügyminiszter egy interjúban beszélt arról, hogy Oroszország az állam legnagyobb külföldi befektetője, és azt is elárulta, hogy pontosan mi befektetnek be az oroszok az országban. Oroszország 2,76 milliárd dollárnak, azaz 989 milliárd forintnak megfelelő összeget fektetett be Iránban, és elsősorban az ipart, a közlekedési ágazatot és a bányászatot támogatták Moszkvából. Az Oroszországgal való kapcsolatunk stratégiai, és sok területen tevékenykedünk együtt, különösen a gazdaságban, mondta az iráni pénzügyminiszter. Eshan Kanduzi hangsúlyozta, hogy Kína és Oroszország Irán két fő gazdasági partnere, és a jövőben tovább fogják szélesíteni az együttműködést a két országgal, de arra a kérdésre nem válaszolt, hogy Teherán kap-e az Oroszországnak eladott fegyverek után pénzt. Ahogyan arról beszámoltunk, az ukrajnai háborúban már több olyan kamikáze drónt is megsemmisített az ukrán haderő, amelyeket Irán adott el Oroszország számára, hogy a háború során használják azokat. Ali Khamenei ajatollah azonban a napokban tagadta, miszerint Teherán drónokat adott volna el Oroszországnak, és az Egyesült Államokat vádolta azzal, hogy az ukrajnai háború kirobbantásáért felelős. Oroszország után Afganisztán Irán legnagyobb befektetője, de az Egyesült Arab Emírségek és Irak is támogatja pénzzel Teheránt. Eldurult az 1 milliós részvételű demonstráció sorozat Franciaországban. Anarchisták jelentek meg a tüntetők között. Franciaországban 9. alkalommal tiltakoztak több százezren utcai felvonulásokkal és sztrájkokkal a kormány nyugdíjreformja ellen. A szakszervezetek által szervezett békés felvonulásokat több nagyvárosban anarchista tüntetők zavarták meg. Párizsban mintegy 1000 rendbontó kirakatokat tört be, megtámadtak egy gyors éttermet, és összetűztek a rendőrökkel. Bordeauxban ráadásul a városházát is megpróbálták felégetni. A belügyminisztérium tájékoztatása szerint országszerte 1 millióan vettek részt a tüntetéseken. A CGT szakszervezet 3,5 millió résztvevőről számolt be. Ez a szám jelentősebb, mint az előző tiltakozás után közölt adat, de valamivel kevesebb, mint a megmozdulások januári kezdetén volt. A legtöbben Párizsban tiltakoztak, a belügyminisztérium szerint 119 ezeren, a szervezők szerint viszont 800 ezeren. A menet élén vonuló szakszervezeti vezetők a rendbontások elkerülésére kérték a tiltakozókat. Philippe Martinez, a CGT főtitkára úgy vélte, hogy Emmanuel Macron benzintartály dobott a tűzre az előző napi interjújával, amelyben hajthatatlannak mutatkozott a nyugdíjreform visszavonását illetően, és úgy vélte, hogy az elengedhetetlen az ország érdekében. Alig indult el a 100 000-es menet Párizsban, zavargások törtek ki a tömegben. Macskaköveket, üvegeket, füstbombákat dobáltak fekete öltözetű kapucnis fiatalok a rendőrök felé, majd kukákat gyújtottak fel, kirakatokat törtek be, és buszmegállók elemeit, padokat és táblákat rongáltak meg. A párizsi prefektúra a Black Bloc radikális mozgalomhoz tartozóként azonosított rendbontók közül 33 embert állított elő.
Erőszakos cselekmények kísérték a felvonulásokat a nyugat-franciaországi Nantes-ban és Rennes-ben, ahol könnygázt és vízágyút vetettek be a rendőrök a rendbontók ellen. Lorient-ben a tiltakozók egy rendőrőrsöt támadtak meg. Kisebb incidensekről érkeztek hírek a déli Toulouse-ból, Bordeaux-ból és az északi Lille-ből is. Gérard Darmin belügyminiszter elítélte az elfogadhatatlan támadásokat. A tárca előzetesen 12 ezer rendőrt és csendőrt rendelt ki a felvonulások biztosítására országszerte. Feszültebb a helyzet péntek óta, azóta egyre több a spontán megmozdulás. Korábban a felvonulások békések voltak, de néhány napja kukákat gyújtanak fel, a rendőrök pedig könnygázt vetnek be, minden elszabadult. A rendőröknek elegük van, a rendőröknek is, és a tüntetőknek is egyaránt, és jóval nagyobb számban vonulnak ki, idézte az AFP hírügynöksége strasbourgi lakost. Az előző megmozdulásokhoz képest jóval nagyobb számban vettek részt a tiltakozásokban fiatalok, akik az ország 3750 középiskolájából tucatnyit elfoglaltak, és 80 felsőoktatási intézményt is blokkoltak a diákok. Ehhez kapcsolódó hír, hogy mégsem látogat Franciaországba harmadik Károly király, mert a tüntetők a Versailles-i kastély ostromával fenyegetőztek. Harmadik Károly király a hétvégén tett volna hivatalos állami látogatást Franciaországban, de Macron elnök arra kérte a brit uralkodót, hogy halasszák el a programot a tüntetés hullám miatt. A döntés biztonsági okokból hozták meg, miután a nyugdíjreform ellen tiltakozók és politikusok is a napokban arról beszéltek, hogy a Versailles-i kastélyba tervezett fogadást félbe fogják szakítani. A Bordeaux-ba tervezett programokat pedig beárnyékolta az, hogy a tüntetők megpróbáltak felgyújtani egy városházát. Egy jó kis általános sztrájkkal várjuk a királyt. Harcban vagyunk, és lesz győztes és vesztes. Utalt harmadik Károly tervezett franciaországi látogatására Olivier Bazancourt, baloldali politikus. A brit uralkodó első hivatalos külföldi látogatásának a lemondásának azonban praktikus ok is volt. A tüntetések miatt nem tudott volna beutazni a városközpontba, mert nem vállalta volna senki, hogy vezesse a villamost, és tiltakozók is elállhatták volna az útját, ami biztonsági kockázatot jelentett volna harmadik Károly és Camilla számára. Egyes források szerint azonban a brit uralkodó eltökélt volt, hogy a tiltakozások ellenére is ellátogasson Franciaországba, de Macron elnök telefonon kérte arra, hogy inkább maradjon az Egyesült Királyságban és halasszák el az útját. Károly király franciaországi hivatalos látogatásának az elhalasztása megalázó Macron elnök számára. Az ország anarchiába süllyedt, és egyértelmű, hogy lehetetlen szavatolni a királyi pár biztonságát, nyilatkozta egy szakértő. Harmadik Károly a későbbiekben utazhat majd Franciaországba, és addig is jövő héten a tervezett németországi útjára fog sor kerülni. Saját szabályait áthágva törölte a jobboldali Pesti Srácok televízió csatornáját a YouTube. Előzetes figyelmeztetés nélkül szüntette meg a PSTV csatornáját a videó megosztó portál. Csütörtök délután egyszerűen eltűntek a tartalmaik, közölte a pestisrácok.hu. A csatorna február elején kapott ugyan egy egyhetes korlátozást, de ez időközben megszűnt. A YouTube szabályai szerint 90 napon belüli háromszori szabálysértés esetén törölnek egy tartalomgyártót. A Pesti Srácokkal szemben azonban figyelmeztetés helyett azonnali törlést alkalmaztak. Nyilván ismét nem közlik majd velünk, hogy mi ennek az oka, vagy csak annyit mondanak, hogy gyűlöletbeszéd, abban meg manapság minden belefér, legalábbis a baloldal szerint, áll a portál közleményében. De arról is tájékoztattak, hogy minden tartalmukat feltöltötték a pestisrácok.hu-ra, így nem váltak teljesen elérhetetlenné a videók. Érdekes, hogy a baloldal gyűlölködése, a halálos fenyegetések és trágárságok sohasem érik el a cenzorok inger küszöbét, tették hozzá. Mint arról beszámoltunk, a budapesti amerikai nagykövet a Kreml gyakorlatához hasonlította Magyarországot, miután Szijjártó Péter külügyminiszter bírálta Antony Blinken amerikai külügyminiszter 2022-es országjelentését az emberi jogi gyakorlatokról. David Pressman kiemelte, hogy a Magyarországról szóló jelentésben komoly emberi jogi problémákra mutatnak rá, többek között beleértve a cenzúrát is. Nos, ehhez képest egy nappal később az amerikai székhelyű Google törölte egy magyar bejegyzett sajtóorgánum több százezer ember által követett csatornáját. Költői kérdés, de vajon ezzel a radikális cenzori lépéssel az Egyesült Államok hogyan járult hozzá ahhoz, hogy a szólásszabadság és a média szabadságának úgymond súlyos korlátozása enyhüljön Magyarországon?
Olaszországban rendeleti úton szabályozzák, hogyan kell megjelölni a rovarlisztet tartalmazó élelmiszereket. Az olasz agrártárca, valamint az egészségügyi és nemzeti termékeket védő minisztérium közös rendeletben szabályozta a rovarlisztet tartalmazó élelmiszerek címkézését és értékesítését, jelentette be Francesco Lollobrigida, mezőgazdasági miniszter. A rovar származékkal előállított élelmiszereket az üzletekben külön kijelölt részeken kell árulni, és előírják egyebek mellett azt is, hogy a rovarlisztet tartalmazó élelmiszereken miként kell feltüntetni a fogyasztók számára azonnal elérhető módon az összetevőket. A címkéken fel kell tüntetni a termék származását, a fogyasztásra és az esetleges egészségi veszélyre vonatkozó figyelmeztetést, a rovarból származó liszt mennyiségét, és előírtuk azt is, hogy polcrészt különítsenek el a számukra, mondta a miniszter. Aki a tücsköt, lárvát és sáskát választja, az kijelölt polcokon találhatja meg őket. Aki pedig nem kér ezekből, és ahogyan gondolom az olaszok többségéről van ez esetben szó, az távol tarthatja magát. Orazio Sicelli, egészségügyi miniszter ehhez hozzátette. A kereskedelmi egységek ellenőrzését a csendőrség élelmiszer hamisítás ellenes egységére bízták. Nehogy a legtöbbet vásárolt tészta vagy pizza közé rovarlisztet tartalmazó termékek kerüljenek. A római kormány az Európai Bizottság azon döntésére reagált, amelyel a testület január 24-től engedélyezte a házi tücsökből nyert por felhasználását élelmiszerek előállításához. A házi tücsök a harmadik rovar, amelyet élelmiszer összetevőként engedélyeznek az uniós piacon, miután 2022. júliusában a közönséges lisztbogár lárvája, novemberben pedig a vándorló sáska felhasználását engedélyezték Brüsszelben új élelmiszerként. Az engedély az Európai Élelmiszerbiztonsági Hatóság tudományos véleményének nyomán született. A bizottság jóvá hagyta a portgyártási eljárást is, amely 24 órás éheztetési időszakot ír elő a rovarok számára, mielőtt megmossák, hőkezelik, lefagyasztják, a bennük lévő olajat kivonják, és végül száraz porrá alakítják át őket. Az Olasz Termelői Szövetség adatai szerint az olaszok 54%-a határozottan nemet mond a rovarokból nyert élelmiszerekre, 24%-uk közömbös, és csak 22%-uk vásárolna azokat. Nos, ennyi fér bele mai ajánlónkba. Morvai Pétert hallották az Ez történt ma mai adásában. A jövő héten is várom Önöket aktuális hírekkel, ajánlókkal, és hogyha szeretnének ezekről az új adásainkról biztosan értesülni, akkor kérem iratkozzanak fel a Hetek YouTube csatornájára, ahogyan ezt már több mint 29 ezeren meg is tették, amit ezúton is nagyon köszönünk. A Hetek online előfizetői pedig a lap teljes archívumát is elérik az aktuális lapszám mellett. Viszont hallásra, szép napot és szép hétvégét kívánok mindenkinek!